Ismét elindul a Gombold újra öltözék tervezési pályázat, immár 5. alkalommal. Az idei év legnagyobb újdonsága, hogy már Szerbia és Horvátország divattervezői is indulhatnak a versenyen. Vendégeim a témában Borokai Fanni, a Design Terminál projektvezetője, majd Lakatos Márka, Gombold újra kreatív tanácsadója és stylist. Jó reggelt kívánok! Sziasztok! Kezdjük talán a legelején, egy picit repünk vissza az időbe 5 évvel ezelőttre. Mi az a cél, ami miatt létrejött a Gombold újra? A Gombold újra Közép-Európa pályázatnak a célja az a vállalkozás ösztönzés, az, hogy a fiatal tervezőknek lehetőséget biztosítsunk arra, hogy ne csak a hazai terepen tudjanak márkát építeni, hanem nemzetközi piacon is. Ugye egy októberi rendezvényről van szó, de jelentősége van annak, hogy jóval korábban beszélünk erről a rendezvényről, hiszen május 20-a határidő? Május 31-e az a határidő, amíg a 6 ország pályázói leadhatják a pályaműveiket. Ugye ez egy mini kollekció, egy kapszula kollekció, amit le kell adniuk, 5 outfitből, 5 öltözékből, és ugye ehhez egy nagyon komplex dokumentációt is kell adni, hiszen az a cél, nem csak az a cél, hogy valaki szép ruhákat rajzoljon, hanem azt is mérjük itt a Design Terminálban egy nagyon pontos mentoring program keretében, hogy ez a tervező, ez alkalmas lesz-e arra, hogy majd a pályán, illetve a piacon megjelenjen, és ott megerősödjön, és sikerei lehessenek. De ezt mi alapján lehet mérni? Együttműködünk egy nemzetközi HR céggel, akik egy személyiségfejlesztő test segítségével pontosan meg tudják állapítani, hogy ki az, aki nem csak kreatív szakemberként fogja megállni a helyét, hanem rendelkezik azokkal a kompetenciákkal, amivel egy vállalkozást lehet menedzselni. Hiszen a divatnak ez a lényege, hogy ne csak szép ruhákat tervezzen valaki, hanem azokat el is tudja nagy mennyiségben adni. Akkor ha jól értem, a Gombold újra az egy komplex tehetség kutató, felfedező és utána mentoráló program. Pontosan, pontosan, és ráadásul ugye ez a pályázat, ez beágyazódik az októberi rendezvénybe, ami ugye a Central European Fashion Days, közép-európai divatnapok címét viseli, október 9-10-11-én lesz megrendezve. Ami pedig azért nagyon érdekes, mert gondoljunk bele, hogy Magyarország egy pici ország, ugye, egy kicsi piac, viszont így, hogy 6 ország közösen tud itt Budapesten, ami nagyon nagy szó, egy olyan közös divat platformot létrehozni, ahol ez a 6 ország és a 6 ország tervezői megmutathatják magukat, az egy már egy értékelhető, nemzetközi szinten is értékelhető piacot mutat, akár a nemzetközi sajtó, akár a nemzetközi bájerek, ugye a nagy vásárlók számára, akik a nagy áruházaknak vásárolnak. Ugye azzal kezdtem, hogy idén már 2 új országgal bővült az a pályázati lehetőségekkel rendelkezőknek a sora, ugye Szerbia és Horvátország. Miért ennyire fontos ezt kihangsúlyozni? Tavaly évben lépett nemzetközi szintre a pályázat, akkor már a visegrádi 4 országait integráltuk a projektbe, és idén 2 országgal bővítettük, ahogy említett, Szerbiával és Horvátországgal. A célunk egyébként, hogy minden évben folyamatosan bővítsük a résztvevő országok számát. Alapvetően Kelet-Közép-Európában. Igen, Közép-Európa, abszolút. Mert hogy olyan sajátosságaink vannak, ezek szerint térségbeli sajátosságok, amik a divatban is erőteljesen kijönnek. Melyek ezek már, amire te felhívtál? Igazából ez egy nagyon érdekes kérdés, és ezt ugye pont a pályázóink mutatják meg nekünk minden évben, hiszen ezek a fiatal tehetségek olyan hihetetlenül friss szemmel néznek rá a többi országra, ugyanis ez nagyon fontos pályázati feltétel, hogy mindig a másik 4, illetve most a másik 5 országnak a kultúrájából, kincséből kell inspirálódni, a sajátunkból nem lehet. Ez egyrészt szerintem egy nagyon szép kommunikációs és együttgondolkodási feladat. És azt arra jövünk rá, hogy akár a panelkultúra, akár a tradicionális népi kultúrák, akár a városi polgári kultúra, olyan közös esztétikumot mutat ezekben a közép-európai országokban, amiből egyébként a nagyon nagy világhírű divatházak is, mint mondjuk a Prada, ilyen mindenféle styling kémekkel ugye inspirálódnak, és hát ez nekünk itt van, ez nekünk egy közös dolog, és hogyha ezt a közös dolgot a közös tervezőink egymásnak megmutatják, és egymásnak dobálják a labdát, akkor szerintem ez egy nagyon szép utat mutat nekünk. Egy picit beszéljünk praktikus kérdésekről, hogy kik pályázhatnak, mik a pályázati feltételek. Fiatal pályakezdő tervezőket várunk a régióból. Online... De muszáj, hogy iparművészetisek legyenek? Nem, abszolút, aki kedvet érez, és azt gondolja, hogy elég affinitása van ehhez a dologhoz, és természetesen betartja a pályázati feltételeket, ők nyugodt szívvel pályázhatnak. Online felületen, a weboldalunkon kell jelentkezni, 2 zsűrizés lesz, az egyik június közepén, a másik augusztus végén. Egy 6 fős szakmai zsűri fogja elbírálni a pályamunkákat. Ami nemzetközi.
nemzetközi. Igen. Világos. De minden ebben ország... a szakmai zsűribe te is benne vagy, ugye már? Nem, én az egész rendezvénynek a kreatív tanácsadója, illetve a stylistja vagyok, hiszen gondolj bele, hogy itt nagyon sok fiatal tervező munkáját kell egy közös showba integrálni, illetve hát ez egy többnapos rendezvény, ahol a hat országnak a tervezői jelennek meg, és mutatják meg magukat, úgyhogy ez egy nagyon komplex feladat, akár rendezvény szempontból is. Ez gyakorlatilag ez egy divathét, ez egy Budapesten igen. megrendezendő divathét, amiben hat ország vesz részt. Idén változtattuk el helyszínen. Nem, ugyancsak a műjégpályán kerül megrendezés. Nagyon bevált tavaly. Nagyon bevált, jól van. Köszönöm szépen, hogy bejöttetek. Köszönjük szépen. Köszönjük szépen.